Az Ösztánc rovat szakmai partnere a Nemzeti Táncszínház. Folytatódik a Kultéka itt a Rádió Q99.5-ön, és táncszínházi programajánlóval folytatjuk, méghozzá a Budapest Táncszínház Fehér és Matisz című produkciójáról, bemutatójáról fogunk beszélgetni, amely március 14-én lesz első alkalommal látható a Marci közösségi térben. Ez ugye a Nemzeti Táncszínház egyik új játszóhelye, majd később még látható lesz a Hagyományok Házában is április 26-án. És itt van velünk a vonalban a Fehér című előadás koreográfusa, illetve társulatvezetője, Földi Béla. Szeretettel üdvözöllek! Én is téged, és a kedves hallgatókat is. Szervusz! Hát hogyan kerül egy színpadra éppen a Fehér és Matisz, ugye, akit gazdag színvilágáról ismerünk? Na, hát pontosan így, éppen így. Tudod, hogyha az ember fia nekiáll annak, hogy műsort készít, akkor ugye a program teljességében nincs mindig egyben. Ami számomra nagyon fontos volt, hogy Robert North híres koreográfus darabját, a Matiszt egyszer eltáncoljuk itthon a gyerekeknek, és elő volt meg az a darab, igen, ám, de az a darab az fél óra, az 30 perc, és általában egy gyerekdarab egy ilyen 50 perc, egy órát szokott lenni ahhoz, hogy egy teljes estét, egy teljes élményt tudjunk a gyerekeknek adni. És mikor megvolt a Matisz, és tudtam, hogy valamit még hozzá kell tenni, akkor azon gondolkodtam, hogy mi van a színes előtt. Azt gondoltam, hogy a gyerekeknek készül a darab, és megpróbálok abban fogalmazni, hogy a gyermeki lélek, a gyermeki tisztaság, az külön, hogy is néz ki a színpadért, és hogy milyen asszociációk érhetik az embert, hogyha erre gondol, és ezért lett a Fehér. A Fehér, amiből aztán később van, hogy a homokszemek ugye peregődnek le az órán, akkor az ember nő, cseperedik a gyermek, és kezd a világ kiszínesedni. Kezdenek jön olyan információk, amikor a világ egyszer csak és a lélek egyszer csak gazdagodik, sokszínű lesz, és akkor nagyon szépen kapcsolódik ehhez a Fehérhez, Matisz színvilága. Ugye Matisz kapcsán viszont, ha jól tudom, akkor volt a festőnek egy ilyen könyve, illetve hát ez kéziratos könyv maradt, az volt a címe, hogy Jazz, és igazából ez az előadás, ez előtt a könyv, előtt egyfajta omázs, vagy ennek a könyvnek a színes képei előtt, amellett, hogy nyilván az egész művészetére utal. Így van. Matisz nagyon színes képi világára utal ez az egész darab, és egyfajta tisztelgés ez előtt a mű előtt, és a maga előtt, a mester előtt, és talán úgy hiszem egy kitűnő választás ahhoz, hogy a gyerekek megismerjék ezt a kitűnő francia festet. Mi az egyébként az ő művészetében, ami szerinted alkalmassá teszi arra, hogy ilyen formában, egy ilyen táncszínházi előadás formájában utat találhasson a gyerekekhez, vagy a fiatalabb közönséghez? Hát tudod, úgy gondolom, hogy a képzőművészetek ilyen crossover használata a színpadon az nagyon-nagyon sokszor megjelenik, és nagyon sokféle, és nagyon sok minőségben, és nagyon-nagyon jót tesz. Ugye bizonyos képzettársítások, így ebben egy festő, egy csodálatos zeneszerző, és ezt az egészet láttatni egybe, szerintem egy nagyon érdekes feladat, és nem kisebb koreográfus, mint Robert North fogott ehhez hozzá. Azt kell tudnod a darabról, hogy a koreográfusnak az alap ihletettségét, azt pontosan nem tudom. A Robertet ugyan személyesen nagyon jól ismerem, de nem beszélgettünk róla. Nagyon sok más munkát ismerem, és az ember szeretetét, az élet szeretetét, és a műveltségét, a sokoldalúságát, a plasztikáját, nagyon csodáltam mindig is Robert Northnak. Tudod, van nagyon sok híres darabja, ami nálunk is játszottak, mit tudom, a Halál és Halánkát, Schubert zene, vagy akár az operát. Itt most megy a Trója Game, a Trójai Játékok, szintén Robert North. A mi kapcsolatunk és ismerettségünk, ami főleg Radahamadin keresztül van, az
az lehetővé tesz, hogy mi eltáncoljuk ezt a darabját. Akár hányszor nézem és hallom közben Stravinsky csodálatos zenéjét, csak azt tudom mondani, hogy egy olyan kis ékszer került a kezünkbe, és lehet látható most Magyarországon, amiért nagyon sokat kellene amúgy utazni, hogy a gyerekek elé tegyünk. Hogy maga az egység, a zene, a képzőművészet és a tánc az ott kézenfekvően áll össze, az tényleg csak, ha az ember megnézi, akkor érti és látja igazán. Ugye már mi is beszélgettünk sokszor arról, hogyha az ifjúságnak, a gyerekeknek készít valaki előadást, akkor nagyon fontos a hitelesség, és kicsit visszakanyarodva még a Fehér című darabhoz, azt olvastam, hogy ott nagyon sokat számított a munkafolyamat során a táncosok, vagy számítottak a táncosok intuíciói, hogy ez az egész kérdéskör, vagy ezek a gyerekjátékok, amikből inspirálódott a darab, azok belőlük milyen érzelmeket, meg emlékeket hoznak elő. Na, úgy látom, te valahol levegyesegettél, vagy hallgatóztál, mert jól tudod, valóban erről van szó, hogy azzal voltam elfoglalva, hogy azokat a gyerekjátékokat, amelyekre legalábbis az én korosztályom, de a mostantoló táncosok korosztálya is emlékszik, amely gyermek és gyermek között születik meg egy-egy térben, ahol ők találkoznak, legyen az grund egy kert, hogyha ma még van ilyen egy játszótér, ezek tetten érhetőek legyenek a darabba. Szóval az a fajta játékosság, az a fajta tisztaság, ami a gyerekben van, az tetten érhető legyen a darabba, és a kortárs tánclépésekbe olyan szépen finoman elvegyítettük ezeket a kis gyermekjátékokat, amely szerintem nagyon-nagyon hazai lett ettől, nagyon a táncosoké, ők nagyon sokat segítettek abban, hogy akkor milyen most az ugróiskola, vagy a szembekötőzi, vagy mi az, vagy a csipcsicsóka, hogy legyen benne a darabba, és hát valóban így van, hogy ezek, hogy mondjam szépen, hazai, magyar, gyermeki, kulturális örökségeket hordoz a darab, tudod? Március 14-én pedig a közönség is találkozhat ezzel. Fehér és Matisse a Marci közösségi térben a Nemzeti Táncszínház, tehát a Budapest Táncszínház új bemutatója, és majd április 26-án is, és erről az új produkcióról, bemutatóról beszélgettünk Földi Bélával. Köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk. Nagyon szépen köszönöm, és mindenkit szeretettel várunk. Egy program a programokról. Zene, kiállítás, előadás, és ami mögötte van. Kultéka. Minden kedden este 6-tól 7-ig, Halász Glóriával.